Üdv kutyabarátok, Bódi Attila vagyok, 18 éve foglalkozok állateledekkel. A kutyák elsődleges tápláléka a hús, no de szerintetek mennyi szénhidrátra van szükségük? Szinte semennyire. Meglepő, de igaz, ugyanis szénhidrátra a kedvenceinknek szinte egyáltalán nincs szükségük. A energiaszükségletünket elsődlegesen a fehérjékből és a zsírokból fedezik, míg az emésztésüket a zöldségekben és a gyümölcsökben található rostok támogatják. Az egészségük megőrzését főként az antioxidánsok és az ásványanyagok segítik elő. A Jack Premium Dog Food meleg levegőn szárított újdonsága az Air Dry, mely zéró gabonát és zéró hozzáadott cukrot tartalmaz. A válogatott összetevőinek 80%-át a friss hús és belsőségek jelentik, a maradék 20%-ot pedig a vitaminokban gazdag zöldségek, gyümölcsök adják. Az egészséges és kiegyensúlyozott kutyaétrend főleg állati eredetű, tehát húst, belsőséget, valamint jó minőségű zsírokat, vitaminokat, ásványanyagokat és minimális mennyiségű növényi eredetű szénhidrátot tartalmaz. Ha mindenre odafigyeltek, nem csak az állatorvosi költségek zömét spórolhatjátok meg, de boldogabbá és energikusabbá tehetitek kedvenceteket. Könnyen kiszámolhatjátok a száraz tápok szénhidrát tartalmát, de vigyázat, előre szólok, hogy meg fogtok döbbenni az egyes eledelek közötti különbségeken. Megmutatom, hogyan kell kiszámolni az eledelek szénhidrát tartalmát, gyertek matekozzunk együtt. Keressétek meg az acskón található analitikai táblázatot, és adjátok össze a listán szereplő tételek százalékos értékét. Az eredményt vonjátok ki 100-ból, és már meg is kapjátok, hogy mennyi szénhidrátot tartalmaz az eledel. Jó hír, hogy a Jack Air Dry eledel szerint mindössze 27% szénhidrátot tartalmaz, az összetevők listájából pedig kiolvasható, hogy kizárólag jó minőségű és egészséges zöldségek és gyümölcsökből adódik össze. Szomorú, de igaz, hogy a legtöbb táp ezzel szemben 50-60% szénhidrátot tartalmaz, ami megterheli a kutya emésztését, és a nap végén ezt neked kell összeszedni. Fő a kutya egészsége, válasszatok alacsony szénhidráttartalmú eledeleket. Ha tetszett ez a videó, akkor tartsatok velem legközelebb is, kövessétek a Jack Premium Dog Food social media oldalát, ahol további érdekes tartalmakkal és kedvezményekkel találkoztok. A roppanós és ízletes Air Dry falatokat pedig megvehetitek a Jack webshopjában. Sziasztok!